ügyvédek egymás közt rovatunkkal folytatjuk. Nem, egy nagyon érdekes ügyről van szó, amiben korán sem az ügyvédi szakma kerül előtérbe, nem? Üdvözlöm Gerő Tamást a stúdióban. Jó reggelt. Elmondom a nézőknek, hogy 2024. január 10-én, azaz tegnap előtt, az elsőfokú nem jogerős ítéletben, tehát 2 év 6 hónap börtönre, 3 év közügyektől és 5 év szakértői tevékenységtől eltiltásra ítélt egy igazságügyi szakértőként tevékenykedő pszichiátert, akit a hatósági eljárásban elkövetett vesztegetéssel gyanúsítottak és vádoltak meg, továbbá hamis tanúzásra felhívás büntettével. A beszámolók szerint az ügyészeket is meglepte, hogy végrehajtandó szabadságvesztés lett az elsőfokú ítéletben. Igen, tudnélik, az ügyész felfüggesztett szabadságvesztést indítványozott, és a bíró a középmértékhez képest súlyosabb büntetést szabott ki. Természetesen az ügyész ezt tudomásul vette, tehát másodfokon ennél súlyosabb ítéletet már nem kaphat a főorvos. Az elsőfokú bíró azzal indokolta ezt a súlyos büntetést, hogy a korrupciós bűncselekmények esetén egyrészt a maga a korrupció a közélet tisztaságának a védelme érdekében eltiprandó, tehát egy elég súlyos szóval indokolta. A másik pedig, hogy az igazságszolgáltatásban szereplő személyekkel kapcsolatban nem megengedhető a erkölcsi megingás sem. Tehát hiába volt büntetlen előéletű a főorvos, és egyébként a szakmai múltja az nagyon tekintélytisztelő volt, 67-es születésű, és ugye Heimpálnak, a gyermekkórháznak volt a főorvosa. Annak ellenére, hogy tulajdonképpen a speciális prevenció esetében elég lett volna, ha mondjuk eltiltja a foglalkozásától egy pár évre, a generális prevenció, ami azt jelenti, hogy az igazságszolgáltatásban szereplő személyekkel kapcsolatos korrupciót tűzzel vassal kell írtani, ez a bíró véleménye, ezért kapott letöltetlen börtönt. Na most én abszolút csak laikusként tudok hozzászólni az ügyhöz, és ugye azt még nem mondtuk el a nézőknek, hogy konkrétan mi volt a történet és a döntés hátterében, ami ugye az volt, hogy egy édesapa és egy édesanyja között elfajult a vita, amelynek során az édesapa azzal vádolta meg az édesanyját, hogy a kisfiúkat szexuálisan zaklatták, és ugye ez a férfi egy kollégáját vette rá arra, hogy hamis szakvéleményt nyújtson be. Nem nyújtott be hamis szakvéleményt, hanem ez a kollégája már adott egy hivatalos szakvéleményt, és az ő főnöke, ez a speciális ebben az ügyben, már korábban adott egy magánszakvéleményt ugyanebben az ügyben, és azt szerette volna a vád szerint a főorvos, ugye, akinek a beosztottja volt a másik pszichológus lényegében, hogy változtassa meg a véleményt. Igen, köszönöm, ez így pontos. És amikor erre próbálta rá venni, akkor a közleményben az állt, hogy egy papírlapra írta rá, hogy ez sokat megérne az édesapának, és ráírta a lapra, hogy 1-2 millió forintot is. Igen, ezt tagadta egyébként a főorvos, mert tulajdonképpen ugye ez a papír nem került elő, tehát egy tagadás, és ezért lett ez vesztegetés, mert hogyha csak arra kéri, hogy változtassa meg a szakvéleményét, akkor az egy sima, idézőben sima, hamis tanúzásra felhívás, ugye az 3 évig terjedő szabadságvesztéssel büntetendő, de miután már pénzt is kínált, így már vesztegetés lett belőle, és a 2-3 éves szabadságvesztés az halmazatban már 4,5, és akkor a 3 hónap és a 4,5-nek a középmértéke lett volna 2 év valamennyi, és ehhez képest ítélte súlyosabban. De úgy is megdöbbentő ez az ítélet, mert hogy a letöltendőt kapott, hogy ha beigazolódik, vagy elfogadjuk ezt, hogy itt volt egy pénzzel való motiválás. Igen, mert úgy laikusként az ember azt mondja, hogy ha így meg lehet venni egy szakvéleményt, hát akkor annak akár ilyen következménye is lehet, nem? Márhogy börtön. Igen, abszolút. Tehát ez a fajta visszatartó ereje meg lesz ennek az elsőfokú büntetésnek. Ebben az a különleges, hogy az ügyészhez képest nagyon ritkán szabnak ki, az ügyészi kérelemhez képest a súlyosabb ítéletet. Ugye ilyen szempontból nagyon fontos, hogy mi a védekezés stratégiája, hiszen ha az előkészítő ülés során elfogadja az ügyészi indítványt, akkor a főorvos nem kap letöltendő büntetést, hiszen ha az előkészítő ülésen fogadja el, akkor a bíró nem
ítélheti meg súlyosabban. Viszont ha nem fogadja el az előkészítülésen, mert azt mondja, hogy ő tagadja a bűncselekmény elkövetését, akkor később akár ennél súlyosabb büntetést ott már nincs kötve a bíró az ügyészi vádhoz és az ügyészi mértékes indítványhoz. Csak mondom a nézőknek, hogy sokszor ilyenkor a védő az gyakorlatilag az ügyfeléhez van kötve, tehát hogy hiába fogadná el a védő ugye szíve szerint azt az indítványt, hogyha az ügyfél ragaszkodik hozzá, hogy nem ez történt, más történt, persze, akkor ilyenkor meg kell hajolni, nem? Az akarata előtt. Ez teljesen egyébként. Jó, de ez ugye első fok. Az ügyfelének mi lesz, a védekezésével. Mi lesz másodfokon? A másodfokon az az érdekes, hogy súlyosabb biztosan nem lehet, miután az ügyész tudomásul vette, a védelem felmentés miatt fellebezett, tehát ők teljes egészében kérik az elsőfokú ítéletet felülvizsgálni. Adott esetben előfordulhat az, hogy enyhítik és a szabadságvesztés végrehajtását felfüggesztik. Hogyha egyébként a bűnösséget megállapítják, akkor miután letelik a börtönbüntetés, utána még 5 évig nem folytathat semmilyen orvosi vagy szakértői tevékenységet. Ugye szakértő csak büntetlen előéletű személy lehet, és egyébként pedig minden hivatalos személynek kötelessége feljelentést tenni, amennyiben a vesztegetés gyanújáról hal. A szakértő az az érdekes, hogy egyébként nem hivatalos személy, tehát neki nem lett volna kötelessége, mármint a pszichológusnak feljelentést tenni, de mégis megtette, mert a lelki ismerete úgy kívánta, hogy nem akarta azt a hölgyet, illetve a gyereket olyan helyzetbe hozni, hogy adott esetben valamelyik más szakértő esetleg olyan véleményt ad róla, hogy az nem az igazságnak megfelelő, és ezért tett egy bejelentést végül a rendőrségen, és 3-4 év után jutott el az ügy elsőfokú ítéletig. Nagyon érdekes, nem? Igen. Köszönjük szépen. Köszönjük.